Na sziasztok srácok, a mai videóban Stumbleguys újra! És most van 92 gemem, és az első videó így Legendary Wheel-t fogunk nyitni, akkor egyet tudok, és BAM! Legalább a jobb. Nekem eddig nem voltak, mert gembe került szinte minden, semmi nem került ilyen valami. Miért csak 14? 16-nak kellett, azt a rohadt. Hát ez könnyű, ez csak ennyi. Jaj, de nem. Hiszem rá fog jönni, hogy kell ezt használni. Találtam
Michelangelo